Önvédelmi sorozat indul a Telin Televízióban a Sportkoktél után. Vendégem Temesi László, az önvédelmi sorozat egyik főszereplője, szülőatja, és mondhatom egyben azt is, hogy kickbox, jiu-jitsu instruktor, 6-szoros világrekorder és egy igazi vállalkozó szellem. Üdvözöllek itt nálunk. Szia! Önvédelem. Egy nagyon fontos kérdés, és ha jól tudom, te már nagyon régóta foglalkozol ezzel a kérdéskörrel. Mióta foglalkozol vele, és miért fontos ez? Így van. 21 éve kickboxozok. Hát most egy 5-6 éve kezdtünk el foglalkozni igazából komolyabban az önvédelemmel. 2009-ben jött egy ilyen ötlet, hogy akkor csináljunk egy DVD-t, és ehhez felkértük Gregor Bernadett színművésznőt. Szerencsére elfogadta a felkérést, és akkor megcsináltuk ezt a Védekezem című DVD-t. Ebből láthatnak majd részleteket, illetve sorozatban a Sportkoktél után a nézők jeleneteket is tanulhatnak belőle. Még maradjunk egy kicsit az önvédelem kérdéskörénél, én azon gondolkoznék, hogy aki ezzel foglalkozik, az vagy azért, mert tényleg azt, amit csinál, abból adódóan ért hozzá, vagy azért, mert lehet, hogy érte valami olyan sérelem, támadás, amiből úgy gondolta, hogy ki kell fejleszteni ezeket a képességeket. Én nálad az elsőre tippelnék. Nem. Jó, gyerekkoromban egyszer-kétszer megtámadtak, de nem abból indult ki ez a dolog. Igazából bekapcsolod a tévét, akkor csak azt látod, hogy mindenhol erőszak, megtámadtak ezt, kiraboltak azt. Ebből jött, hogy próbáljunk meg segíteni, nem a baj után, hanem a baj előtt, próbáljuk meg megelőzni. Itt Szegeden és környékén ezért elég drasztikus számokat is lehet hallani, hogy sokan, pláne fiatalok keverednek bajba. Persze, az alkohol és a drog. Erre csak azt tudom mondani. Mennyire érinti mondjuk ez a nőket, vagy a gyerekeket, vagy egyáltalán mondhatjuk, hogy nőket, férfiakat is ki vannak téve a áldozat szerepének? Ez mindenkit érint. Nőket, férfiakat, gyerekeket. Sajnos mostanában már gyerekeket is. A tévében lehet hallani nagyon sokszor, hogy iskola után megy az a gyermek, és kirabolja másik 2-3 gyerek, elveszik a táskáját, mindenét elveszik. Iskolába is ugyanez zajlik, szóval elég drasztikus a helyzet. De erre van megoldás? Akkor hát gyerekeknél annyira nem, felnőtteknél igazából DVD el lehet járni, akkor önvédelmi tanfolyamokra lehet küzdősportot tanulni. Bár ez se jogosítja fel az embert az, hogy az utcán bárkit legyűrhet ok nélkül. Nyilván küzdősportra épülnek ezek a dolgok, és akkor személyedből kiindulva a kickbox adhatja meg ez az alapot. Milyen fogásokat kell elképzelni, hogyha ezt a sorozatot vetítjük előre, vagy épp a DVD-t? Hát konkrétan a DVD, amik szerepelnek, ilyen csuklófogás elleni, nyakfogás, válfogás elleni védekezések és visszatámadások vannak benne. Nem bonyolult, otthon elsajátítható, akár egy családtagot föl kell kérni és lehet gyakorolni. Nagyszoba közepén, nappali, bárhol. Emlegetted már Gregor Bernadett nevét, mondtam, hogy te vagy az egyik főszereplője, ő a másik. Hogy jött a felkérés felé, hogy ő vegyen részt ebben a forgatásban, ahol ez készült? Gondolkoztunk, hogy kit lehetne felkérni, és ő volt. Hát úgy gondoltuk, hogy ő a legideálisabb jelölt. Úgy hallottuk, hogy volt neki is egy-két ilyen otthoni balesete, vagy támadása, vagy nem tudom. És onnan jött, hogy akkor kérjük fel őt. Hát, ha igen mond, és szerencsére igen mondott erre a felkérésre. Hogy érezte magát felvételek során, azért Teljesen rendesen jó. akcióban lendültetek. Így van, teljesen jól érezte magát így az utólagos beszélgetések alapján. Ez látszik is, hisz lejön 27-én, augusztus 27-én, amit tartunk Széchenyi téren egy ilyen világrekord napot, ahol női önvédelmet is fogunk oktatni a Bernadett segítségével. Na jó, előre rohantunk, 27-e ragadjuk ezt meg. Világkísérlet és önvédelem, és egy ingyenes rendezvény. Így van. Hol lesz ez pontosan? Ez a Széchenyi tér kellős közepén, augusztus 27-én. És hány órakor? Ez délután 4 órai kezdett el. Délután 4 órakor startol a program. Így van. Mondom, éjszakában is rendesen belenyúlva. Nem nyúlik bele, este 8 óráig fog tartani. És akkor a program elején önvédelmi bemutatók. Így van, Gregor Bernadett segítségével. Ingyenesen ki lehet próbálni, illetve lehet beszélgetni a művésznővel. Valami kérdése van a rajongóknak, vagy valami, akkor föl lehet tenni nekik, illetve mi is segítünk, elmondjuk, hogy működik ez az önvédelem, milyen megoldások vannak, hogyha valakit megtámadnak az utcán, stb. Beszélj erről a miről, kikből álltok, hányan alkotjátok ezt a csapatot? Mármint a Temesi Teamre gondolsz? Így van. Hát mi regisztrált tagjainknak a száma 250, aki aktív most per pillanat az olyan 50 fő. Ez óvodástól a nyugdíjasig
megtalálható nálunk mindenki. És közösen készültök egy rekordkísérletre. Nem közösen, körülbelül egy olyan 10 fős 10 fős. gárdát fogok kivinni, aki különböző rekordok, ütés, rugást, ilyen törésrekordok. Szóval a törésrekordoknak is van több fajtája, ütés, rugás, fejelés. Nem csontot fogtok törni? Nem csontot, nem, ilyen nagyméretű téglát, illetve cserepet. Mire készültök, hány darabszámra? Hát körülbelül ilyen 300-400 darab téglát fogunk eltörni, illetve ilyen 1000 darab cserepet. Lesz ott izgalom akkor bőségesen, lesz mit elsajátítani, és akkor biztatom arra a nézőket, akik az önvédelem kérdéskörével szeretnének foglalkozni, hogy tartsanak velünk. A Sportkoktél után a következő hetekben, hétfőn és pénteken mindig az adás követően láthatnak egy pár perces bemutatót, amelyeket akár akkor leszögezhetjük, hogy otthon is el lehet sajátítani. Természetesen. Illetve további információkért pedig érdemes lesz kilátogatni, tehát erre a napra, augusztus 27-én a Széchenyi térre, 16 órára. Köszönöm szépen, hogy elfogadtad meghívásunkat.